kék sakál. Élt egyszer valahol távol Indiában, fent a legmagasabb hegyek egyikén, a sűrű erdő közepén egy sakál. Egy reggel az éhség annyira csikarta a hasát, olyan hangosan, hogy már nem bírta tovább hallgatni. Elhatározta, hogy leszalad a legközelebbi városba szerencsét próbálni. A város kapujában 4 kutya támadta meg, hanem a mi sakálkománk se volt ám rest, nyaka közé szedte a lábát, és úgy elinalt, hogy a 4 kutya közül egyik se tudta utolérni. Menekülés közben áthatolt egy festőudvarán, és beleesett egy festékes vödörbe. Ebben a vödörben tartotta a festő az indigókék színt, amivel az eget szokta festeni, mert hogy főleg égboltot festett bárányfelhőkkel, ezt kívánták tőle a vevői. Amikor a sakál nagy nehezen kikecmergett a festőkertjéből, megint csak összetalálkozott a 4 kutyával, akik ezúttal rémületteljes tisztelettel tértek ki az útjából földig hajolva, mert azt hitték, hogy a Himalája csúcsáról szállott alá a minden kutyák őse, a kék kutya. Ezen a váratlan fordulaton úgy felbozdult a sakál, hogy elhatározta, uralma alá fogja hajtani az erdő lakóit. Az erdő szélén éppen tanácskozásra gyűltek össze az állatok, volt miről vitatkozniuk éppen elég, a sakál azonban így szólt hozzájuk. A Himalája csúcsáról szálltam alá, hogy a királyotok legyek. Mindannyian hódoljatok nekem. Mert tudjátok meg, én vagyok a világ állatainak uralkodója. Az oroszlán, a tigris, a párduc és a farkas alázatosan odakúztak hozzá, és a sakál az oroszlánt rögtön kinevezte miniszterévé, a tigris lett az ajtón álló, a párduc őrizte az elemózsiát, a farkas pedig a küldönci tisztet töltötte be. Sakál testvéreit pedig mindig távol tartotta magától, a színe elé sem engedett egyet sem. Ezután a nagy semmitevésnek szentelte további életét, mert ha az oroszlán ejtette el a vadat, ő csak elosztotta a többi állat között. A legjobb részeket természetesen magának tartotta meg. Hosszú hónapok múltak el így, és tulajdonképpen sohasem derült volna ki a turpissága, talán még ma is a világ állatainak uralkodója volna, ha egy éjjel arra nem ébred, hogy a messzeségben valahol egy sakál üvöltözik. Félálomban, nem is tudva pontosan, hogy mit cselekszik, ő is üvöltéssel felelt a messzi szóra. Igen ám, csak hogy az oroszlán, a tigris, a párduc és a farkas ebből az üvöltésből abban a percben már tudta, hogy a furcsa kék szőr csupán egy sakált takar. Űzőbe vették hát a kék sakált, és ahogy lélekszakadva futott hegyről le, dombra fel, menekülés közben belepottyant egy tóba. És ha már belepottyant, bizony a kék festék is 1-2-re leázott róla. Szerencséjére még el tudott menekülni az erdőből, s azóta is bánatosan emlékszik vissza a pünkösdi királyságára, amikor érdemtelenül bár, de egy darabig az erdők királya volt, a világ állatainak uralkodója.